Igen. Direkt levettél néma katya. Dögös izé, módra mi? Nem beszélek, nem veszel fel. Hallod? Nem vagyok falusi. Russzó Sándor vagyok, Haszalóról, kérem szépen. Vannak a fiamnak milyen lovai vannak, marhájai, meg 2 kiló túró. Kész, ennyi. Na jó, hagyjál végén, Karcsi. Nem szeretem, hogyha vesznek, meg eladnak. Állj ki a képűr, Mariska. Mariska. Elvettek. Nagyon rendes. Ne vigyál már! Hagyjál már! Karcsi! Ne! Nem, ezt nem mondjad. Ne buzsikodj meg, ne pont a környí! Mindenki még le fog kopizni. Tényleg hagyd már abba, mert engem tényleg azért, mert kicsúfolom őket, adnak nekem.